Igen. Igen, komolyan. Ezek után megkezdik mit csinálni? Kimegyek a pályára gyakorlatilag. Igen. Keresek valami elhagyatott területet. Igen. Megyünk ezt a gomba. Isten. Igen, hogy ez nagyon veszélyes. Nem tudunk motorozni. Tesco parkolója a szalomban. Gyere üres, hogy zárva a Tesco. Hát egy évig nem megyünk túrázni Kisanyán, Ja, tudod? igen, semmi. Nincs fagyi vasárnap. Szépen elsétálunk be. A fal és a gólya közt kell elmenni. Ja, igen. Azt a kettőt még csinálnál meg, mert honnan zavaró taxik. Van valami olyasmi, neki megy a falnak, van egy ilyen gyakorlat.